Pontosan ezért az anyák nem tanítják meg, mert sokkal egyszerűbb oda csesztve a gyereknek egy ilyen baby konzert. Értitek? Ez nagyon fontos. Ezek nem játékok, mert ma ebben szenvednek emberek, még élik egy hisztérzékenységgel az életük. Szóval nagyon-nagyon oda kell. Jó. Elkezdett táplálni, és amit a gyerek megkívánjuk, ezt pár hónap és átáll gyakorlatilag ugyanarra hozta, mint a felnőtt. Elő kell neki csócsálni, minden új ételt elő kell neki csócsálni, és minden új ételnél megjelenik majd az enzim minta a gyerekre, ami lebontja. Ennyire kulcsa a táplálék. Jó, akkor már megértettük a gyereket, stb. Ne a mozgásokkal úgy legyen, hogy legyen. 20 másza. 20 másza. Igen, tehát az a lényeg, hogy mindig a gyerek megérik valamire, nem szabad idő előtt erőltetni. Se a felülést, se a felállást, és a létező legrosszabb, amit csinálsz egy gyerekkel, a babykód. Tehát ez biztos megint amerikai találmány, mert olyan hülye, hogy ez csak amerikai. Áll egy ilyen izébe, egy ilyen kis háromlábú szarva, és így csúszkál csinálni papra. Csodálkoznak, hogy ő öregkorában, hogy ezt fogja csinálni. Nem alakul ki a mozgáskoordinációja. Idő előtt egy olyan feladatra, amire még nincs kész, oda teszik. Tehát nagyon fontos ez, hogy a gyerek mindent az idejében szépen járjon, stb. Miért fontos? De elnézést, egyébként ez bizonyított tény manapság, hogy azok a gyerekek, akik kihagynak bizonyos dolgokat, persze, azok nem tudnak a matematikát tanulni később. Ez így van, de olyanra nem tudnak, hogy például mondok egy példát. Gyerekek, ha nem tudnak beszélni, akkor bizonyos mozgásformák kimaradtak az életükből. Tehát azt képzeljétek el, az ő játékok, ugye? Nagyon ölébe veszi, töröm a mákon, csütök neked halácsot, csip-csip csóka, ugye? Két kezét mozgatja a gyereknek, van ritmusa, van dallama, van jobb és bal féltekének az együttes működésre. Ez kell ahhoz, hogy összeidegezze a jobb meg a bal féltekét. Ha ez kimarad, az a gyerek nem fog tudni beszélni. Ha kimarad, az a gyerek diszlexiás lesz. Ezért lesznek hülyék a gyerekeim, mert nincsenek nagyanyák. Miért nincsenek nagyanyák? Magyarországon például azért, mert sorozatfüggők. Nem lehet rájuk bízni a gyereket. És olyan olyan beszélek, hogyha a főzékes úgy megy a ott most mennek oda a tévére és nyomkodnak. És ez azért fontos, mert a gyerekeket mindig a nagyszülők és a szülők együtt nevelték, majd mindjárt beszélünk erről. Tehát ez rendkívül fontos, hogy a följátékokat a gyerekekkel játszunk. Most ezt honnan lehet megtalálni azt, hogy itt valami hiba van? Nagyon egyszerű. Tehát például, hogy a gyerek játszik valamilyen tárgya, mondjuk egy autóban. Normális esetben eltolja ideig, és innentől a másik kezére. Ugye az egyik, a két kéz össze van hangolva, normálisan működik. Most ha ezt látod, hogy eltolja és tolja, annak nincs rendesen összeidegződve a két agyféltekébe. Ez javítható később, nagyon egyszerű módon, tehát nem logopédus, nem a szájával van szerencsétlen, egy turkának a szájával nyomultnak, hanem az agyával van. Pontosabban a szülők agyával, de ott vetül király. Most ilyenkor kell neki kétkezes játékokat adni, például kisebbült, sepergessen, gyerekészen, kétkezes dolgokat értitek. Ez nagyon fontos, határosson. Ezért életveszélyesek a mai játékok. Egyszerűen életveszélyesek, nem tudok rá más mondani. Most gondold el, eleve mivel találkozik ma először egy gyerek? Mivel találkozik? Mondjatok. Félre. Műanyaggal ráadásul ugye hülye kínai szemét, érted? Zenél, világít, villog, csattog, hát ilyen ez a világ. Ezt kell megismerni? Most egy normális szülő a gyereknek egy fenyőtobozt ad, egy gesztenyét ad, egy kukoricacsutkát ad, bármi olyat, amit az Isten teremtett, nem a hülye kínai. Értitek? Ez nagyon fontos. Hát olyannak találkozom, természetesen Istentől származik, és kezdje felfedezni Isten világát.
és sokat kell a gyereket levegőre vinni, nem kell félni, nem fog megfázni a gyerek, semmi. A gyerek az tökéletes, tehát ami benned rossz, azt már rég kiszűrte a mikrofén. Tehát a gyerek az nem kap helyből rossz dolgokat. Azt csak te tudod majd elrontani a banánnal, a tubusos szarokkal, egyebekkel. Tehát olyat kell, ha nem csúcsát anyagokkal elteted, az a gyerek el fog romlani. Tehát hiába egy Isten ajándéka, már az elején meg fog sérülni. Na menjünk tovább. Tehát elkezd a gyerek játszani. Mit ad neki? Elmondom először, hogy mit ne adj. Ne adj Legót neki. A Legó erre a raster világra fogja tanítani. Tehát, hogy így is oszt fel ezt a világot, így is oszt fel ezt a világot, és szépen majd egy nagyon jó mérnök lesz belőle, hogy ilyen droid, ami ilyen töszöket fog összerakni egy gyárba, értitek? De nem lesz termelékeny az esze, mert ez kimarad az életéből. Tehát nagyon fontos, hogy logikai játékokat ne játsszál gyerekekkel, ez a halál. Ez a halál. Tehát mindig valaminek a rovására fog menni. Logikai játékok, korai vesek van, kész. Tehát minden összefog. Amikor még a vesélyének kéne annak a gyereknek beidegződnie, elindulni az életbe, akkor ha valami mással lekötöd, mert te jót akarsz neki, én tudom, hogy mindenki jót akar a gyereknek, nálunk is kaszol biztos számítógépeket adnak az óvodába a gyereknek. Már 5 zombit nevelnek belőle. Elkezdik angolra tanítani 2 éves korában. Ennél nagyobb kárt nem csinálsz egy gyereknek, mint a 2 nyelvesség. Erre nagyon figyeljetek oda. Tehát az első időszakban ne találkozzon más nyelven, mint amilyen főnyelven. Ha nem a magyar, az se baj, mert akkor is legalább egy egészséges arab lesz belőle, egészséges indián vagy fele tudja micsoda, de ha találkozik el a 2 nyelv, akkor egy hülye magyar lesz belőle. Miért? Azért, mert minden nyelven egy gondolkodásmód. Nyelven gondolkodik az ember. Amikor 2 gondolkodásmód összeveszik az emberbe, akkor vagy skizofrén lesz belőle, vagy ami még rosszabb, identitászavaros lesz a gyerek, és az már vérrák. Ezért ennyi leukémiás gyerek. Pont azokon a helyeken, ahol összekeverednek és identitálni a gyereknek. Na, akkor jó. Tehát elkezd a gyerek játszani, gyerekjátékok. Tehát ugye az őrjátékokról már volt szó, ez a legelső, és utána szépen, ahogy felfedezi a világot, nem tanulja a gyereket hőkutyának, a kőkorosztálnak. Úgy fedezi fel az életet, hogy játszik. Mindenféle. Úgy gondoltok, miért nem tudnak társat találni a fiataljaimmal? Na most nagyon fontos a párválasztó játékok, gyereke van. A párválasztó játékok, ugye? Amikor ki kellett a párodat választani, és ha egy gyerek ezt megtanulja gyerekkorban, neki nincsenek ilyen antiszociális, mit tudom én mi, hogy nem mer oda menni egy lányhoz. De figyelj, gyerekkorában meg megtanultak. De a fogócska, a bujócska, stb. Tehát ezek a gyerekjátékok mind nagyon fontosak. Na, itt egy picit abban, játszunk egy kicsit, jó? Gyere kicsi. Össze fogunk állni párosával, és egy rendkívül bonyolult mozgáskoordinációs játékot fogunk játszani. Pont erre a bal-jobb félteke beidegződésére. Gyere, légy szíves. Következő lesz a téma. Szembeálltok így egymással, kurva bonyolult a játék, figyeljétek a játékszabályokat. Na, akkor álljon mindenki rendesen a párokba. Gyerünk, kikúrjuk! Mennyire vagytok a amerikaiak egy pillanatban? Rendeződjük a párokba! Imádod! Na, én most is
Na, figyelem, bonyolítás még. Na, csináljátok. Lassan csináltuk, lássák a többiek. It's all right. No. Na, lassan! Oh my God. Nem jó. Akkor egy... Ja, volt, igen. És le. Csak úgy. Ne, ennyire ne boljon is, menj meg az a izét. Alapból, gyere, csinálj alapból. Gyere, csinálj. 2, 3. Várjál, de itt már volt valami folyó. Hát egy bolyértás beltünk, de nem 5-öt. Jó, hát egyet akartam. Melyiket? Egyszerű. Le. Egy. De akkor Ja, melyik? gyerekem, játszol, ezt is ismerem. Várjál, az előbb mondtál Valami valami ilyenek nem csinál, igen. utána ilyen, utána meg valami így, és akkor kapcsolat. Egyet Jó. próbáljunk ki. Jó? Tehát akkor... Nem? És egyik kéz. De ezt már ne tedd be, ha milyen elég lesz. De ezt így csináltuk. Ja, jó, tudjuk. Hallok valami. Ilyen, hogy így, és akkor így, és akkor A többiek csinálják, nem musztálkozunk, gyerünk, csináljuk. Jó? Gyertek a folyó, és a vizet. Én a csátosabb vagyok. Ez a játék, gyertek. Gyertek, gyerekek, játszani! Gyertek, ez nem ilyen bonyolult, gyere már! Figyeljetek, ez a játék, ez pontosan úgy működik, mint az élet. És az az izgalmas benne, hogyha odafigyeljetek, hogy kivel fogtok összekerülni, és azt is látjátok majd, hogy kivel lesz dolgotok még az életben. Jó? Gyertek ide! Én mindig játszom. Gyertek ide! Körbe, álljatok ide! Gyertek, álljatok ide, jó többre! Gyertek! Gyertek már! Ide, vállakat összerakni egész kis körbe. Hátsósról is jöhet, stb. Gyertek ide, hogy elférjetek között. Nagyon többre. Az jó. Álljatok közelebb nyugodtan. Too much. Jó. Akkor most a következő feladat, becsukod a szemed, majd előre fogod nyújtani a kezed, és megfogsz pontosan egy kezet, tehát nem lehet rajtad két kéz. Tedd előre a kezed, és kezdjél tapogatni. Melyetek beljebb. Megfogsz a kezed, valaki már az orromat nyomok be. De ne bóckodj, mert ez nem de nem jó. Na mindenkinek meg van a keze? Várjál, nekem is kettő van. De már 20-ban vagy. Jó? Na, kezedet, te is föltesz. Akinek már megvan a kettő, ez így nem jó. Hát a saját kezed fogod te is. Gyerekek,
Figyeljetek, ennyire nem lehettek amerikai. Egy kézzel. Akinek megvan az egy kéz, az már jöhet. Táncpartner, baby! Ott tisztázzátok le a dolgokat. Gyertek, kezdjük előről. Jó, de ezt nem mondtad, hogy megfogás, ez megfogás. Megfogás, egy kezet próbáljátok meg úgy megfogni, hogy a kéz fejeket, jó? Ja, pontos egy, biztos, hogy fogsz. Megszeded magadból, kezet kell fogni, jó? Csukjátok be a szemeteket, és gyertek közelebb. Sokkal közelebb. Jó? És mehetsz. Megvan! Akinek megvan a keze, az kinyithatja. Akinek nincs ez nem jó. Jó, én így keres. Akkor így? Oké. Akinek nincs keze. Itt megvan? Ez kinek? Ez páratlan vagyok? Páratlan kéz. Hárman fognak kezdeni. Igen, az baj. Baj, gyere, te oda átfogsz. Mindenki egy kezet fog. Jó, akkor kezdjünk el kibogozni. Te gyere, itt bogozzuk ki. És valakinek. Na, kiért, te is átjöhetsz ide, és kezdjétek el szervezni magatokat. De jó. Ki kell bogozni egymást. Melyik összemegyünk, erre állsz. Jó megyek. Csak hogy most akkor... Nem működik az. De ha én itt nem megyek... Kézzel, gyere állsz! Ezért már szoktam játszani már. Nem tudom, gyerekek, ki van még bebogozóban? Mi majok vagyok! Forduljunk befele! Sikerült! Mi még nem vagyunk. Ja, Annyi az egész, hogy át lehet fogni, fordítva. Figyeljetek, ugyanez az élet. Ugyanez az élet. csak ott néha pofont is kap. Megfogod valakinek a kezét, nagyon sok embernek egyébként, és ki kell végére így szépen ki kell bogozni. Ez nagyon jó. Na, azt hadd kérdezem meg, hogy fájt-e valakinek a feje közben, vagy a gerince, vagy gondolkodott-e azon, hogy ott van elzártva a gázcsapot? Nem. Mit gondoltok? Mert a játék. Az játék a jelenbe hoz, értitek? Ez kurva fontos. A jelen, meg a közösség erejű. De a jelen az azt jelenti, hogy itt vagy a jelenben. Nem a múltkor rágódsz, nem a jövőben járveszed. És figyeljetek, még egyet a jelen. Ilyenkor tudod az Istentől fogni a jelet, jó? És ezért kell a gyereket meghagyni, hogy játszol. A gyereknek nem tudás kell az életről, hanem élnie kell. És ha élni adjuk a gyerekeinket, akkor ez egy csoda lesz, jó? 5 perc bűfészület. Jó?